Jó napot kívánok mindenkinek, akik megjelentek Tiszaölőpáros képviselő testületének alakuló ülésén. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a megválasztásra került képviselőket. Köszöntöm dr. Huszi József urat, járáshivatal vezetőjét, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszöntöm az érdeklődőket, köszöntöm a remélhetően majdani külső bizottsági tagokat. Azért jöttünk mi össze, mert túl vagyunk egy választáson. Sőt, hát ebben az évben három választáson. Szerintem mindenki úgy volt már vele, hogy csak legyen túl ezen a 2014-es éven, és tudja maga mögött a három választást, hogy az önkországgyűlési, az Európai Uniós és az önkormányzati választást. Ezeken mind túl vagyunk. Mindenhol olyan eredmény született, amilyen mindenki kapott egy bizonyos felhatalmazást, hogy képviselje az országot Európában, hogy képviselje a népet, a nemzetet itt Magyarországon, és mi is kaptunk egy meghatalmazást arra, hogy a következő, most már nem 4, hanem 5 éves ciklusban képviseljük településünket, illetve tegyünk meg mindent azért, hogy a Tiszaölőben élőknek vagy ne legyen rosszabb, de ez nem lehet cél, ennyi cél nem lehet, hanem hogy jobb legyen, és tegyünk meg mindent, döntéseink azt tükrözzék majdan, hogy jobbító szándékú hozzászólásainkkal, javaslatainkkal az itt élők javát szolgáljuk, és városunk fejlődését tesszük lehetővé döntéseinkkel. Ezen kis rövid bevezető után szeretném megkérni képviselőtársaimat, hogy a napirendi javaslatot fogadjuk el. Megkérdezem képviselőtársaimat, hogy aki elfogadja a napirendi javaslatot, azt kérem készfelemeléssel jelezze. Köszönöm szépen, valamennyien elfogadtuk, és innentől kezdve ideiglenes jelleggel, akkor én úgymond visszavonulnék, és majd valamikor egy kicsit később fogom a ülést úgymond átvenni. A mai rendezvényünk elején kérem mindenkit, hogy álljon fel, és énekeljük el együtt a hímnuszt. Lesz egy kis zenejelentés is. Köszönöm, hogy
Megkérem a tisztelettel Fejér László 4 helyi Lászlási Bizottság elnök helyettesét, ugye az egyes számú napirendi pontot, tájékoztató az önkormányzati képviselők és a polgármester választás települési eredményéről című napirendi pontot adjam elő. Köszönöm szépen. Tisztelettel köszöntöm a képviselőtestületet és a mai ünnepülés minden résztvevőjét. Nekem jutott ez a megtisztelő feladat, hogy a helyi választási bizottság nevében köszöntsem városunk polgármesterét és a megválasztott képviselőket. 2014. október 12-én egész Magyarország területén, így városunkban is, helyhatósági választásokra került sor. Településünkön egyéni listás választási rendszerben kerültek megválasztásra az önkormányzati képviselők. A település egésze egy választókerületet alkotott. A megválasztható képviselők száma a lakosság szám arányában 8 fő volt. A választópolgárok augusztus 25-ig kaptak értesítést a névjegyzékbe történt felvételükről. A június 23-áig tartózkodási helyet létesített választópolgárok választhattak, hogy választójogukat a választás napján állandó lakóhelyükön vagy áthelyezés útján bejelentett tartózkodási helyükön gyakorolják. Átjelentkezésre irányuló kérelmet október 10-én 16 óráig lehetett benyújtani, ez időpontig mindössze 5 kérelem benyújtására kerül sor. A választás jelöltállítás előzte meg, szeptember 8-áig minden tisztelőtlen választójoggal rendelkező polgár ajánlhatott jelöltet. Egy választópolgár érvényesen több jelöltet is ajánlhatott. A fenti határidőig összesen 25 jelölt, képviselő és polgármester igényelt és kapott a választási irodákon ajánlóévet. A jelöltek valamennyi ajánlóévet határidőben leadták, így bírság kiszabására nem kerül sor. Tiszalökön a polgármester ajánlásához a választópolgárok 3%-ának ajánlása, azaz 134 darab, míg önkormányzati képviselő ajánláshoz a választópolgárok 1%-ának ajánlása, azaz 45 darab érvényes ajánlás volt szükséges. A jelölt ajánlás után a választási bizottság megállapította a törvényes feltételek meglétét, így valamennyi jelölt bejelentését elfogadta, és összesen 23 képviselő jelöltet, valamint 2 polgármester jelöltet vett nyilvántartásba. A 2010-es önkormányzati választástól eltérően a jelöltek a szavazólapon nem ABC, hanem a választási bizottság által sorrendben szerepeltek. A sorsolást a bizottság nyilvános ülésen folytatta le. A szavazás napján a választópolgárok 6 órától 19 óráig adhatták be szavazataikat. A mozgóurnás szavazás lehetőségével összesen 63 választópolgár élt. A szavazás során rendkívüli esemény nem történt, szabálytalanságról nem kaptunk bejelentést a választás napján. Minden szabályosan és rendben zajlott. A szavazatszámláló bizottságok 19 óra után állapították meg a szavazóköri eredményeket, ezt követően a választási bizottság megvizsgálta a szavazóköri jegyzőkönyveket, melyben a rögzített adatokat helytállónak jogszerűnek találta. Az összesített szavazóköri jegyzőkönyvi adatok alapján megállapította a választási hivatalos eredményét, amelyet most ismertetek. A jegyzőkönyvi adatok alapján a névjegyzékben 4442 választópolgár szerepelt, közülük 1898 fő jelent meg a szavazóurnák előtt. A részvételi arány 43% volt, ez az előző 2010. évi választás adatához viszonyítva 5%-kal volt alacsonyabb. A polgármester választás esetében az érvényes szavazatok száma 1778 volt, 120 érvénytelen volt. Csikós Sándorra a Jobbik Magyarországért mozgalom jelöltjére 713-an szavaztak, 40,1%, míg Gönczes Sándor Attilára a Fidesz-KDNP jelöltjére választópolgárok 59,9%-a, azaz 1065 fő szavazott. Ennek megfelelően Tiszalök városban polgármesterként mandátumot szerzett Gömze Sándor Attila. Az önkormányzati képviselő választáson az érvényes szavazólapok száma 1862 volt, érvénytelen pedig 36. Képviselői mandátumot a 8 legtöbb érvényes szavazatot kapott jelölt szerzett, ők a következők. Körei László, MSZP együtt DK összefogás MNPP jelöltje 1014 szavazattal, Cserés Csapatától független jelölt 743 szavazattal, Felcsákné Tomán Ildikó független jelölt 612 szavazattal, Fedor László Fidesz-KDNP jelöltje 593 szavazattal, Dr. Krámor Júli Anna Katalin Fidesz-KDNP jelöltje 584 szavazattal,
Bedetúr Attila István független jelölt 576 szavazattal, Fótos Attila Fidesz-KDNP jelöltje 549 szavazattal és Csikós Sándor Jobbik jelöltje 522 szavazattal. Nem szerzett mandátumot Sági István József, Lipták János, Tölgyesi Attiláné, Szabó Veronika, Lakatos Pál, Szaniszló Pál Ferenc, dr. Erdélyi Béla István, Olá Imre, Király Sándor, Bodnár Mihály, Mosó József Attila, Zrinszki István, Skarbitné Kiserika, Perésiné Kisrita és Suskó Andrásné. Az önkormányzati választással egy időben a Nemzeti Választási Bizottság határozata értelmében településünkön roma nemzetiségi önkormányzati választásra is sor került. A magukat nemzetiségi választópolgárnak vallók szeptember 26-áig regisztrálhattak a nemzetiségi névjegyzékben. A törvényi határidőig a választási iroda összesen 136 választópolgárt vett fel a nemzetiségi névjegyzékbe. A települési roma nemzetiségi önkormányzati választáson három jelöltet vett a választási bizottság nyilvántartásban, és ugyancsak három mandátum volt kiosztható, így mindhárom jelölt mandátumot szerzett. A jegyzőkönyvi adatok szerint a névjegyzékben szereplő 136 fő választópolgárból 107 fő választópolgár, azaz 78% jelent meg a szavazóurnák előtt. Érvénytelen szavazólap nem volt. Mandátumot szerzett Balogh Mihály 106, Tóth Zoltánné 98, míg Horváth Attiláné 97 szavazattal, mindhárman a Roma Polgárjogi Mozgalom Borsod-Abaúj-Zemplén megyei szervezetének jelöltjei. A választási bizottság által megállapított eredményekkel szemben október 15-én 16 óráig lehetett fellebezéssel élni. Mivel jogorvoslati kérelem nem érkezett be, ezért az eredmény jogerőssé vált. Szeretném megköszönni a választási irodának, minden munkatársának munkáját, akik mind a választás napján, mind pedig előtte áldozatos munkát végeztek, és ugyancsak köszönet illeti a szavazatszámláló bizottságokat pontos, gyors és nagyon-nagyon szakszerű munkájukért. A mandátumot szerzett jelöltek megválasztásához a helyi választási iroda nevében gratulálok, eredményes munkájukhoz nagyon-nagyon jó egészséget kívánok, és sok sikert és kitartást az elkövetkezendő 5 évben. Egy Bibó István idézettel szeretném gondolataimat zárni az első napi rendi pontnál. Demokrácia nincs eleven, pezsgő, szabad és demokratikus önkormányzati élet nélkül. Minden országos demokrácia fikció, ha nincs meg az egyes ember számára a hozzáférhető kisebb közösségekben a szabad közélet iskolája. Köszönöm szépen! Én is köszönöm. Szeretném megkérdezni képviselőtársaimat, hogy Fejér Lászlóné tájékoztatóján van-e kérdés, tájékoztatójával kapcsolatban van-e kérdés, véleményt tetszenek-e formálni. Köszönöm szépen. Zárójelben megjegyzem, hogy ez a mai ülés, ez felemelő kell, hogy legyen, és javaslom, hogy majd a következő testület ülésünkön majd mi térjünk vissza a választásokkal kapcsolatban. Egy napirendet szeretnék majd javasolni. Most megköszönöm, hogy meghallgattátok Fejér Lászlóné Klárikát, és szeretném megkérdezni, hogy a tájékoztatóját elfogadjátok-e. Aki elfogadja, kérdezni ezt. Köszönöm, valamennyien elfogadtuk. Következő napirendi pontunk, megválasztott önkormányzati képviselők esküdtétele. Ez kérek mindenki tudomány. Tisztelt polgármester, képviselőtestület, az önkormányzati választás hivatalos eredménye alapján 2014. 10. 17-én pénteken a képviselőtestület tagjai átvették megbízólevelüket. A 2011. évi 189-es törvény 28-as paragrafusának 2-es bekezdése szerint az önkormányzati képviselő a képviselőtestület alakulóülésén a képviselőtestület előtt esküt tesz és erről okmányt ír alá. Ezen törvényi kötelezésből adódóan kérem, hogy hallgassuk meg a képviselők esküjét, és kérem a képviselőket, hogy mondják utána az esküszöveget. Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek, jogszabályait megtartom és másokkal is megtartatom, Képviselői tisztségemből eredő feladataimat,
képviselőségemben Tiszalök város fejlődésének előmozdítása érdekében. Tiszalök város fejlődésének előmozdítása érdekében. Lelkiismeretesen teljesítem. Tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engemet segéljen. Köszönöm szépen, foglaljanak helyet. Gratulálok még egyszer a képviselőtestület tagjainak, és kérdés szépen, hogy abban a sorrendben, ahol szólított önöket, legyen szívesek idejönni és aláírni a kormányát. Betetú Attila István, köszönöm szépen. Cserés Csaba Sándor. Köszönöm, Csikó Sándor megkérdezik. Köszönöm, Fókos Attila. Következő napirend az a megválasztott polgármester eskütétele megbízó levelének átadása. Hivatkoznék ugyanúgy a 2011-es 189-es törvény 63-as paragrafusára. A polgármester megválasztását követően esküt tesz a képviselőtestület előtt és erről okmányt ír alá. Ezen jogszabályi előírásnak megfelelően kérem Demze Sándor polgármesterről, mondja utána az esküszövegét. Én Demze Sándor. Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom. Hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Jogszabályait megtartom és megtartatom. Polgármesteri tisztségemből eredő feladataimat. Tiszalök város fejlődésének előmozdítása érdekében. Lelkiismeretesen teljesítem. Tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segítsen. Gratulálom, polgármester, eredményes kötélet és a hátalévő élet, ez jó előtt meg is jött. Köszönöm. Köszönöm szépen, hogy megjön. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.
Haladnánk a negyedik napirendi ponthoz. Felkérném jegyzőnök, hogy tegye meg előterjesztését a polgármester érvényének örön. A jelenleg érvényben lévő SMS-ünk szerint a meghívóban kiküldött előterjesztéshez képest, amelyben is kiegészítő javaslat, akkor röviden kell fognia ezzel kapcsolatos mondani való. Az előterjesztésben gyakorlatilag megjelenem a jelenleg hatályos rendőrtérvény szerint ti polgármesteri életvényt, amely települések esetében megállapítható, ezt ugye ez a jogszabályi erő, a számítás menetítés módját is leírtam, ennek megfelelően a határozat tervezetben javasolt, illetve javaslom megállapítani a polgármester úr számára. Mindenki ismeri az alapot, van-e kiegészítés valakinek? Kérdezzen a mindenki pontot, tessék. Sajnos kiegészítés, nem tudom, hogy tudom tenni, de észrevétel mindenképpen. Tehát akik itt voltunk az elmúlt 4 évben is, azok tudjuk, hogy mennyi volt a polgármester úr fizetése eddig. Sőt, szerintem lehet, hogy már 7 éve, nem csak 4 éve. És amikor én ezt az anyagot olvastam, akkor én kerestem hozzá, hogy biztos van valami kiegészítő, mert valahogy ezt nem akartam elmenni, hogy lehetséges olyan, hogy 7 év szinten tartás után egy újra választott polgármesternek hozzávetőleg 15%-kal csökkenjen a bére. Ugyanis, ha jól emlékszem, az eddig 520 000 forint volt, és akkor most a 448 000 630 forint. Sajnos azt hiszem, hogy pillanatilag nem tudunk még tenni, de ezt nem tudtam megenni szóval. Igen, ugyanis a polgármesteri tisztség ellátásának egyes kérdéseiről szóló jogszabály 14-es októberi önkormányzati választások napján hatályát vesztette, amely egy más módszer szerint számolta ki, illetve szabta meg a polgármesterek illetményét. Jelenleg az MÜTV hatályos rendelkezései alapján ennyi a megállapítható illetmény. Ezzel kapcsolatban nyilván ugye érdekezetben vettünk részt a választásokhoz kapcsolódóan, és ott egyértelműen és kategórikusan kijelentették, hogy ezt törvény írja elő, ettől egyetlen egy képviselőtestület sem térhet el. Még saját költségvetéstől elvére sem. Tehát ezt szerintem kell megállapítani. Akkor ezzel a kis megjegyzéssel, aki úgy érzi, hogy támogatja és elfogadja az előterjesztést, amit törvényére ő ezek szerint, készen emelősre nagyon sok. Köszönjük szépen. És akkor a következő pedig a polgármesteri költségtérítésének az előterjesztésének a jegyzőjét. Köszönjük szépen. Itt szintén a MÜTV-re hivatkozok, ezt még nagyon sokszor meg fogunk tenni a mai testületi ülés folyamán, ezt ugye az előterjesztésekben is leírtam, illetve leírtuk. Ugye ez kategorikusan megszabja, hogy a megállapított illetmény 15%-ában 100 forintra kerekítve kell megállapítani a polgármester részére megállapítható költségtérítést. Erről szól a határozat. Amennyiben nincs, akkor az előző hasonlóan kérem készfelemeléssel jelezzük az előterjesztés elfogadását. Köszönöm szépen. És akkor azt hiszem, hogy az első 4 napirendi pont tartozott hozzá. Köszönöm szépen a polgármesternek, a képviselőtestületnek a türelmét, bizalmát, és akkor Mielőtt tovább lépnék, én is szeretném megköszönni a helyi választási bizottság munkáját, a szavazókörökben jelenlévő szavazatszámlálók, delegáltak és mindenki munkáját, akik becsületően helytálltak. Kétség nem férhet ahhoz, hogy kiszörökön bármilyen megelengedhető esemény történjen, és nem is történt. Én szeretném a helyi választási irodának a munkatársainak is megköszönni, hiszen nagyon sokat dolgoztak, és mindenki, aki részt vett ezen a napon hivatalosan, szerintem elég későn ment haza.
magyarul másnap. Még egyszer köszönöm. Ötös napirendi pontunknak vágják neki. Társadalmi megbízatású alpolgármester megválasztása, eskütétele, tiszteletdíjának, költségterítésének megállapítása, tárgyuk napirendi pont. Ahogy egy úr is hivatkozott az önkormányzati törvényre, a 2011. évi önkormányzati törvényre, a képviselő testület a polgármester javaslatára tartó szavazással minősített többséggel polgármester helyettesítésére, munkájának segítésére egy alpolgármestert választ. Több alpolgármestert is lehet választani, de a képviselő testület legalább egy alpolgármester saját tagja közül kell, hogy megválasszon. A társadalmi megbízatású polgármester, illetve alpolgármester személyére én itt kívánok javaslatot tenni. Vannak, akik már többször megmérettettek, és nem találtattak könnyűnek, aminek én nagyon örülök, és itt ülnek újra közöttünk. És itt ül Fedor László úr is, aki az előző ciklusban alpolgármesterként segítette a munkámat. Ha nagyon hivatalos szeretnék lenni, akkor azt mondom, hogy nagyon nagy megelégedésemre. De azt gondolom, hogy ettől sokkal több, hiszen szerintem valamennyiünk megelégedésére, és én úgy mondtam mindig mindenkinek, hogy Lacinak, Fedor képviselő úrnak a választása teli találat volt a részemről, hiszen mindenben számítottam rá. Amellett, hogy sok minden másra is eléggé hasonló módon gondolkodunk, de teljesen tudott azonosulni azzal az irányban, amit én is képviseltem, sőt, nagyon sok hasznos információval, javaslattal élt az évek során, és én azt gondolom, hogy ebben a ciklusban is én szeretném, hogyha ő segítene a munkámat. Én a tisztelt képviselőtestület elé Fedor László képviselőurat javaslom a polgármesternek. Szeretném megkérdezni a képviselőtársaimat, hogy ezzel kapcsolatban, a javaslatomban kapcsolatban van egy kérdés. A titkos szavazás lesz, majd fogom természetesen folytatni. Vélemény van-e? Illetve parancsol. Annyi véleményt szeretnék itt egy pár mondatban elmondani, amit már megtapasztaltam az előző ciklusban. Lacival nagyon jó volt együtt dolgoznunk, minden egyes bizottságülésen segítette a munkánkat. Nagyon sok mindent úgy észrevett, hiszen aprólékosan minden egyes előterjesztés napirendi pontot ő átvizsgált. Hogy én azt hiszem, hogy ebben a ciklusban is 100% mértékben számíthatunk nem csak te polgármester úr, hanem mi képviselők is Fedor Lászlóra. Köszönöm szépen. Köszönöm. De még mielőtt ugye bármiben is belevágnánk, meg kell, hogy kérdezzem képviselő urat, hogy a bizalmat megkapja, illetve hát előtte kell nyilatkoznia, hogy elvállalja a jelölést. Természetesen ez, ha nem így lenne, akkor már valószínű, hogy nem én kerültem volna egy javaslatot. Elállítottál a titkot. Köszönöm szépen, tehát képviselő úr elfogadja az én felkérésemet. És ehhez, hogy ezt legalizáljuk, egy szavazatszámláló bizottságot kell létrehoznunk, ugye mert titkos szavazásról van szó. Szeretném felkérni tisztelettel dr. Krámor Katalin képviselőasszonyt, Felcsákné Tomán Judikó képviselőasszonyt és Bétót Attila képviselő urat. Komolyan mondom, láttam, hogy azon izgul, hogy hát nem ő mondom. Tiszteltek kérem, hogy is vállalja ezt a feladatot. Elvállaljátok-e ezt a feladatot? Megkérdezem képviselőtársaimat, hogy a jelölteket elfogadják-e. Aki elfogadja, kérem, jelezze. Köszönöm szépen. A szavazás idejére el kell készíteni a szavazást, akkor szünetet rendeljen. Köszönöm szépen. Az az eset, amikor csak egy X-et kell és nem ülünk. Köszönöm szépen.
Darab. Ennek fejében megállapításra kerül, hogy érvényes szavazatok száma, nem ennek fejében, mert eddig a másik oldalra. Tehát érvényes szavazatok száma 8 darab volt, érvénytelen szavazatok száma nem volt. Jelöltre leadott szavazatok száma Fedor László 8 darab. Egy mondatot, ha megengedtek. Nagyon szépen köszönöm a jövőtetű bizalmat. Többet nem akarok ígérni, mert nem szeretem a beteljesületlen ígéreteket. Körülbelül azt, amit polgármester úr elmondott, illetve Ildikó elmondott, igyekszem józan paraszt ésszel, olyan hozzáállással, olyan meglátással a város dolgaival foglalkozni, ahogy a saját dolgaimmal is teszem ezt. Nem tudom ígérni, hogy polgármester urat zaklatni fogom minden nap. Hagyom, hogy ő legyen a polgármester, de amikor kell, akkor ott leszek mellette. Amikor meg nincs itt, akkor ott leszek elérte. Köszönöm. Én köszönöm. És az aggatás alatt a polgármester úr azt értette, hogy ha esett, ha fújt, ha kisbolták hullottak az égből, a minimum, ami volt, pénteken reggel 8 óra, mint ott találkoztunk. És ha kell, akkor igen, többször, de ez volt a minimum. Ha
ez így lesz, akkor nyertünk ilyen. A következő feladatunk az, hogy állva meghallgassuk a testi védelmet. Én Fedor László. Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom. Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom. Hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Jogszabályait megtartom és másokkal is megtartatom. Jogszabályait megtartom és másokkal is megtartatom. Alpolgármesteri tisztségemből eredő feladataimat. Alpolgármesteri tisztségből eredendő feladataimat. Tiszalök fejlődésének előmozdítása érdekében. Tiszalök fejlődésének előmozdítása érdekében. Lelkiismeretesen teljesítem. Lelkiismeretesen teljesítem. Tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorolom. Tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorolom. Isten nekem úgy sikerül. Következő, ugyanezen napirendi ponton belül az önkormányzati törvény 80. paragrafusa rendelkezik a társadalmi megbízatású alpolgármester tiszteletdíjáról és költségtérítéséről. Ezek szerint a társadalmi megbízatású alpolgármester havonta a társadalmi megbízatású polgármester tiszteletdíja 90%-ával megegyező tiszteletdíjra jogosult, melynek egészéről vagy meghatározott részéről a képviselőtestülethez intézett írásbeli nyilatkozatával lemondhat. A társadalmi megbízatású alpolgármester havonta a tiszteletdíján 15%-ában meghatározott költségtérítésben részesülhet arra jogosult. Mindezen információk ismeretében így a számított tiszteletdíj ugyanaz az eset áll fenn, mint az előző alkalommal, tehát törvényileg meghatározott. 448.700 forint 50%-a, azaz a társadalmi megbízatású polgármester béréről beszélünk, ez 224.350 forint, szorozva 90%, 0,9%-a, mértéke így 201.900 forint per hó. Ebből kiszámítva a költségtérítés havi összege, ugye ez a 15%, ez 30.290 forint. Egy szó, külön kell a kettőt, vagy külön két? Jó, ezzel kapcsolatban a kérdés. Kérdés. Megint csak megjegyzés, ahogy a polgármester illetményét igazságtalannak tartottam, úgy a társadalmi megbízatású alpolgármester illetményét leginkább igazságtalannak tartom, tehát a kettő összevetve egyértelműen. Tehát egy napi 8-10 órában főállásban a városért dolgozó ember 448.000 forintot kereshet, akkor úgy gondolom, hogy ha most mindent összerázunk, akkor lehet, hogy napi egy órában a város dolgaival foglalkozó társadalmi megbízatású alpolgármester ne keressen 200.000 mindegy. Nem készültem viszont arra, tehát nem szeretek előre inni a medve bőrére, hogy én már most hoztam volna itt írásbeli bemondó nyilatkozatot a testület felé, de fogok ilyet írni, tehát irreálisan soknak tartom. Az előző ciklusban pontosan már nem is tudom, de valami 125-130 közötti összeg volt megállapítva, aminek annak is a feléről később lemondtam. Én úgy gondolom, hogy valahol ott az előző ciklus körül, tehát ez a 125-130.000 forint környéki bér az, amit maximum a tiszteletdíj elfogadhatónak tartok. Abból most nem lemondani, annak a feléről majd nem lemondani szeretnék, hanem társadalmi civil szervezeteknek ajánlok majd föl belőle. Mindenhol, nem fogok évente egy összegbe összevonva.
még költségtérítés, az elmúlt 4 évben egyetlen egy alkalommal sem vettem igénybe. Azt hiszem, erről nem lehet lemondani, de nem fogom igénybe venni ezután sem. Tehát úgy gondolom, hogy amennyit saját autómmal, telefonommal a városért teszek, az természetesen belefér. Köszönöm szépen, vélemény van még a napirendhez. Akkor viszont egyrészt törvényileg meghatározott, hogy a polgármester úrnak azért ki kell nyilatkoznia, hogy írásban akkor mennyire fog lemondani. Írásban rendben, ezt tudomásul vettük. Viszont még egy kérdést akartak. Lehet-e olyan, hogy az a rész, amiről lemondok, azt egy meghatározott dologra felajánljam, vagy csak úgy a közjavára? Hát ha most, tehát ha lemondasz róla, az azt jelenti, hogy az a rész elveszett. És ezt írásban mert, kell? Mert van egy ötletem, de most ebben nem akarok belefogyolódni. Tehát a lényeg, hogy a testülethez írásban kell, hogy intézd ezt a novemberi testületén, a napirendi pontként hozzuk, akkor fog róla döntés születni, abban nyilván időpontok kezdve mindent meg kell, hogy jelöljél, de ezt majd megbeszéljük. Jó. Jó, köszönöm szépen. Tehát akkor itt a törvény által meghatározott mértékre kell, hogy szavazzunk, és az alpolgármester úr a következő testületülése írásban fog nyilatkozni. Tehát aki egyetért az én általán felolvasott mértékkel, a tiszteletíró beszélek, kérem készülelmésen jelezze. Köszönöm. Személyes érintettségű nem szavazott a polgármester úr valamennyien, illetve a költségtérítéssel kapcsolatban is volt egy szobrai megnyilvánulása a polgármester úrnak, de az itt látott mértéket azt fogadjuk el, és annyit érvényesít belőle, amennyit aki ezzel egyetért, kérem jelezze. Köszönöm valamennyien. Következő napirendi pontom. Igen. Mert ugye ebben nem lett bekötve. A megválasztott polgármester gazdasági programjának a ismertetése. Megvan. Szeretném tájékoztatni tisztelt képviselőtársaimat, hogy választási anyagaimban nem árultam zsákmacskát, ezért semmi más nem kínálok önöknek, nektek, mint azt a programot, amit én a lakossággal is megismertettem. Természetesen ez egy alap, ez egy váz, amit ki kell majd egészíteni konkrétumokkal, cselekvésekkel, azonnali cselekvésekkel, előre tervezett, hosszú távon előre tervezett döntésekkel. Én szerintem ez hordozza magában sok-sok képviselőtestületi egyeztetés és sok-sok képviselői javaslat, iránymutatással kiegészülve ez a program magában hordozhatja azt, hogy ez a település némi állóvíz után a lassan is elindult a fejlődés útján, hogy ez a folyamat ne lassuljon, ne lassú maradjon, hanem gyorsuljon. És 5 évünk van arra, hogy ezt mi együtt megvalósítsuk. Én többet erről nem kívánok jelenleg mondani, természetesen sokat fogunk még ezzel foglalkozni. Ennyire szerettem volna kiegészíteni. Van-e ezzel kapcsolatban kérdés? Véleményt tessenek formálni, hogy szándékozik valaki. Nincs, akkor megkérdezem a képviselőtársaimat, hogy elfogadják-e a most veletek megismertetett fejlesztési tervemet, gazdasági programomat. Aki elfogadja, az kérem készülelméssel jelezze. Köszönöm, valamennyien elfogadja. Köszönöm szépen. Következő napirendi pontunk. Képviselőtestület szervezeti és működési szabályzatáról szóló önkormányzati rendelet módosítása, melynek előadója Mező József jegyző úr.
Előterjesztésben leírtam a okokat és az indokokat, amelyek alapján javasoljuk a testület felé, hogy a, egyrészt a munkák hatékonyabban tétele, másrészt pedig költségkímélő szempontból is a bizottságok számát, amit ugye az előző ciklusban 5-4-re, most pedig 4-ről 3-ra javaslunk változtatni, úgyhogy meghatározott munkákat, amár itt ismertetett okok miatt is, hogy feladatokat szeretnénk összevonni, ezért a, mivel az SMS-ünkben a korábbiban 4 bizottság szerepel, ha ezt jól van, hogy bemódosítjuk, és akkor innentől kezdve 3 bizottság szerepel, és a többi napi rendi pont, majd ennek a rendelet elfogadásának a függvénye. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e kérdés napi rendben kapcsolatban? Egy megérdésünk. Tisztelettel köszöntöm a képviselőtestület tagjait. Újonnan megválasztott képviselőként megkaptam a jelenleg hatályos SMS-ünket. Összevetettem a készülő koncepcióval, és én a magam részéről ezt maximálisan támogatni tudom. Ez egy racionalizálás, ez egy új típusú működési struktúra. Megismertem a korábbi SMS-t, és itt köszönöm meg dr. Kámor Katalin képviselőtársamnak, hogy elvetette az esküvőokmányok átvételekor, hogy ezt az új képviselők is megkapják. Én áttanulmányoztam, és támogatni tudom az új struktúrát. Köszönöm szépen. Tessenek parancsolni. Egyrészt akkor én is néhány gondolatot nevezünk racionalizálásnak, észszerűsítésnek. Másrészt most ugye nem tárgyaljuk, de majd a 2015. évi költségvetés kapcsán és az azt következő jövőbeni időszakot figyelembe véve szeretném, ugyan nem bizottságról beszélek, de fontos feladatról beszélek. Én szeretnék majd egy olyan témában előállni a képviselőtestület elé, ami arról szól, hogy a köznevelés, a szociális terület, közfoglalkoztatás területén mindenképpen szorosabbra kellene fűzni a kapcsolatot a nemzetiségi önkormányzattal. Elnök úrral majd ezt egyeztetni fogom, és 2015. évtől egy komoly feladatot kellene még komolyabban venni, és egy szoros együttműködéssel feladatot szabva majd elnök úrnak is. Szeretnénk ezt a kérdést majd úgy előtérbe helyezni, hogy az elkezdődött munka, ami közcélú foglalkoztatás, tartalmunkra program, kompleksztele program, annak hosszú távon lehetnénk. Ezt csak kiegészítésképpen mondom. És akkor mindenki látja a bizottságoknak a változásait, ugye a pénzügyi és városfejlesztési bizottságok pontuk össze, oly sokszor voltak párhuzamos ülések, hogy célszerűnek tartunk. És hogyha területfejlesztés vagy városfejlesztés, ahhoz mindig valami módon pénzt kell rendelni, tehát hadd legyen itt a kettő. Vélemény nincs, akkor szeretném megkérdezni képviselőtársaimat, hogy az SMS ezen módon történt megváltoztatását, tehát hogy a következő 5 éves ciklusban pénzügyi és városfejlesztési bizottság, ügyrendi és szociális bizottság, kulturális, sport, ifjúsági és köznevelési bizottságként fognak a bizottságaink munkálkodni. Ezzel egyetértünk el. Aki egyetért, kérem el ezzel. Köszönöm, valamennyien egyetértek. Jó, igen, így van. Tehát a rendeletet ki kell hirdetni, és ezért kell most egy szünetet beiktatni. Azaz a szünetet megtenni kell. Szeretném megkérdezni egyszerűen, hogy hatályosultuk-e? Igen, megtörtént az életet is. Köszönöm szépen. Akkor következő napi rendi pontunk. A bizottsági munka, képviselő bizottsági tagok és bizottsági elnökök megválasztása. Napi rend. Egyrészt ismerem mindenkinek a munkáját, az, hogy mely területek azok, amelyek úgymond kedvencek, vagy nagyobb rálátással bírnak képviselőtársaim, az új képviselőknek is ismerem, hogy a képzettségeit, a viszonyulását a területekhez, affinitását bizonyos területekhez, és én ez alapján szeretnék javaslatot tenni. Kezdjük a pénzügyi bizottság, ami most már pénzügyi és városfejlesztési bizottság, hogy szeretnék
három képviselőt javasolni. Én Bétolt Attilát, Cserés Csabát és Fótos Attilát javaslom, hogy pénzügyi és városfejlesztési bizottságban ténykedjenek. És mivel összevonásra került, és az elmúlt ciklusban a pénzügyi bizottságot Bétolt Attila vezette, én szeretném felkérni, hogy ebben az 5 éves ciklusban is tegye ezt. Tehát Attilát javaslom a bizottságnak az élére. Szeretném megkérdezni a képviselőtársaimat, hogy van-e kérdésük ezzel kapcsolatban. Vélemény. Apogám. Bétolt Attila, idétlen időt volt a pénzügyi bizottság elnöke már, és mind az előző, mint a jelen testületben talán pénzügyi bizottság tekintetében őhöz állat a legközelebb ez a feladat. Fontos Attila személyét illetően ugye Városfejlesztési és Környezetvédelmi Bizottság volt ez, tehát miután összevonásra került, akkor gondolom mindenképpen egy ilyen környezetvédelmi személyeletű embernek is ebben a bizottságban van helye. Cserés Csaba meg gondolom itt az átfedések miatt, tehát hiába szűkítettük a bizottságokat, még mindig szükség van arra, hogy valaki több bizottságban is benne legyen, és benne volt az előző ciklusban is. Köszönöm szépen. Érintettek részéről van-e? Akkor ez egyetértés jelent. Szeretném megkérdezni képviselőtársaimat, hogy a Pénzügyi és Városfejlesztési Bizottság által javasolt személyeket elfogadják-e? Aki elfogadja, kérem jelezze. Köszönöm szépen. Elnök urat is akkor ezzel megválasztottuk szerintem. Köszönöm. Szavazhattál volna nyugodtan, mert itt nem csak magadra, hanem egyáltalán a három névre szavaztál. A másik kettőre is így van. Akkor... De akkor írjátok be személyes érintését, hogy nem szavaztam. Jó, azért mondtam el. Nem szavaztak az urat. Csak volt egy szenátor barátunk, aki mindig meg kell kérdezni, hogy szavazott, de időben felemelte. Köszönöm szépen, akkor igen, mert nézzük ezt most el. Képviselőnek köszönöm szépen. Következő bizottság, a Ügyrendi Szociális Bizottság. Én itt sem igazából akartam belenyúlni, hiszen még előzőre csinálták, átérezték ennek a feladatát, a feladat fontosságát. Az okozott némi gondot, hogy redukáltunk egy bizottságot, és nehezebben lehetett ténykedni, hozulni. Én javaslom Felcsákin Tomán Ildikót, Dr. Krámor Katalint és Bétolt Attilát ebbe a bizottságba, és javaslom, hogy az elnöki feladatokat Felcsákin Tomán Ildikó végezze. És kérem képviselőtársaimat, hogy ezt fogadják el. Kérdés van-e? Vélemény? Köszönöm szépen. Szeretném megkérdezni képviselőtársaimat, hogy az általam javasolt személyeket elfogadják-e az Ügyrendi Szociális Bizottságba. Aki elfogadja, kérem jelezze. Köszönöm valamennyien. A következő, én még magamnak másképp írtam fel, Kulturális Sport, Ifjúsági és Köznevelési Bizottság. Én itt javaslom Cserés Csabát, Körei Lászlót és Csikó Sándort. Hát, hogy képviselő meg fog lepődni, miért itt. Hát majd amikor a bizottságnak a feladatait, területeit majd még kidolgozzuk, majd konkrétizáljuk, akkor talán többé. És javaslom Cserés Csabát ennek a bizottságnak az élére. Van-e kérdés ezzel a javaslattal kapcsolatban? Vélemény? Akkor megkérdezem képviselőtársaimat, hogy az általam javasolt tagokat, de a bizottságokat támogatják, támogatják, kérem jelezzék. Köszönöm, valamennyien támogatják. Megalakultak a bizottságok, azaz részben alakultak meg, hiszen nagyon fontos
és bár nem kötelező, de én mégis fontosnak tartom, fontosnak tartjuk, hogy a bizottságunk munkáját külső tagokkal is kiegészítsük, hogy segítséget kapjunk tőlük, hiszen a választópolgárokat így nagyobb metszeten érjük el, vagy keresztmetszeten érjük el, és jobban be tudjuk gyűjteni az információkat. A következő napirendi pontban a NEP képviselő, azaz a külső bizottsági tagok megválasztásáról kell döntenünk, és az ő esti tételüket kell majd végrehajtani. A pénzügyi városfejlesztési bizottságban én szeretném képviselőtársaimnak javasolni, az elmúlt időszakban a pénzügyi bizottságban itt dolgozó, közöttünk dolgozó Juhász Józsefné, Margót, ő képviseli a pénzügyi területet, és jobb kezem volt mindig a Kisvási külterület, de úgy általában minden feladat, probléma megoldásában Kolá Imre. Őket szeretném javasolni képviselőtársaimnak ebben a bizottságban. Megkérdezhetném tőlük, hogy elvállalják-e a feladatot, de gondolom, hogy ha nem vállalták volna, akkor nem ülnének itt. Szeretném megkérdezni a képviselőtársaimat, hogy a személyekkel kapcsolatban van-e kérdésük, véleményük. Szeretném megkérdezni a képviselőtársaimat, hogy a pénzügyi és városfejlesztési bizottság külső tagjainak megválasztjuk-e Juhász Józsefnét és Olá Imrét, aki egyetért ezzel, kérem, jelezze. Köszönöm, támogatjuk valamennyire. Az ügyrendi szociális bizottságban ennek is oka van, hiszen egyrészt fut egy komplex teleprogram, amit már most szeretnék jelezni, hogy nem érhet véget. Ez a jövő feladata lesz. Más lehetőséget kell majd keresnünk, mert akkor ér valamit. És hát ebben egyrészt most is érintettek, másrészt a személyiség a jelölteknek feltételezte azt, hogy én őket ide szeretném. Én javaslom tisztelt képviselőtársaimnak az ügyrendi szociális bizottságot külső tagként Suskó Andrásnét és Farkas Évát. Megkérdezem a képviselőtársaimat, hogy van-e kérdésük a személyekkel kapcsolatban? Véleményük van-e? Akkor szeretném kérni a támogatásukat. Aki egyetért az általam jelölt személyek külső tagságával, azt kérem jelezze. Köszönöm, hogy valamennyien támogatjuk. A Kulturális, Sportifjúsági és Köznevelési Bizottságban én javaslom Tögyensi Attiláné Katát, külső tagnak és Perisné Kisrita kolléginát. Szeretném megkérdezni, gondolom indokolni nem kell, hiszen ismerjük őket. Szeretném megkérdezni a képviselőtársaimat, hogy van-e kérdésük a személyekkel kapcsolatban, véleményük. Akkor aki egyetért az én javaslatommal, azt kérem készfelelméssel jelezze. Képviselőt köszönöm. Valamennyien. Szóval képen akkor felálltak a bizottságok, és a esti tétel. Jó, nincs. Bocsánat, így áll. Jogszabályait megtartom és másokkal is megtartatom. Bizottsági tagsági tisztségemből eredő feladataimat.
bizottsági tagsági tisztségekből betendő feladataimat. Tisztelő fejlődésének előmozdítása érdekében. Tisztelő fejlődésének előmozdítása érdekében. Lelkismeretesen teljesítem. Lelkismeretesen teljesítem. Tisztségemet magyar nemzeti vállalat gyakorolom. Tisztségemet magyar nemzeti vállalat gyakorolom. Köszönöm szépen! Testes szervezet és működési szabályzatának felülvizsgálatára munkacsoport létrehozásáról határozott hozatal. Feladatunk, hogy felülvizsgáljuk az SMS-ünket, és erre egy bizottságot, egy munkacsoportot kell létrehoznunk. És én javaslom, hogy Cserés Csaba, Felcsák Nikolán, Ildikó doktor, Kálmán Katon és Mentő József Érző úrral kalkassák ezt a munkacsoportot. Szeretném megkérdezni az érintetteket. Nem újdonság ez már. Az előző is van. Ezért nem is jutunk más személyekhez, hogy őszinte legyen. Eltetszene találom ezt a feladatot. Köszönöm. Részemről igen. Van egy kérdés ezzel kapcsolatban. Vélemény. Akkor megkérdezem képviselőtársaimat, hogy az általam említett képviselők, hogy a munkacsoport tagjai legyenek és az SMS módosítását előkészítsék. Az ő személyükkel egyetértünk-e? Aki egyetért, kérem el ezzel. Köszönöm, hogy nem egyetértünk. Következő napirendi pontunk. Tájékoztatva megválasztott önkormányzati képviselő törvényben rögzített jogairól, kötelezettségeiről, azok határidejéről.
című napirend, előadó az Őrzsefi Ercúgyi. Végül is a két legfontosabb dologra, amely határidőt szabad a képviselők számára, az ugye egyrészt a köztartozásmentes adózói adományos papírtörvény felvétel, a másik pedig a vagyonbevallás benyújtása. Az egyiket ugye internetes felületen lehet elérni, a másiknál pedig a nyomtatványokat azt a mai napon a képviselők rendelkezésére bocsájtottuk, és nyilván mindenki értelemszerűen kitölti. Ha esetleg olyan van, hogy kevesebb van, vagy nem úgy adtuk, akkor tessenek szólni, és akkor a szabadékvonalú pótoljuk. Egyébként pedig a képviselőkre vonatkozó szabályokat, amelyeket az új MÖTV rögzít, azokat másoltuk a jogszabályokon, mindenki számára eljuttattuk. Ezért én nem akarom most ezt elmondani, mert hiszen mindenki elolvasta, és ugye nyilván benne van az a legfontosabb dolog, hogy ugye a képviselő a település egészéért vállal felelősséggel, képviseli a választóknak az érdekeit. Tulajdonképpen ez az alapkör ebben az egész jogszabály helyben, és nyilván azok a jobbán paragrafusban említett jogok és kötelezettségek, amelyek a megválasztott képviselőket illetik, illetve terhelik. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. A tájékoztató tudomásul vételét kérem képviselőtársaimtól, aki tudomásul vette, jelezze. Köszönöm szépen. A következő napirendi pontunk a polgármester 2014 évi szabadság megváltásáról hozott a előadó az Őrzsefi. Igen, ez is egy teljesen új jogi formula, ami korábban nem volt érvényben, mert ugye más jogszabály van, és ez kategórikusan ugye kijelenti, hogy a PTTV az ugye 12. évvel vesztette hatáját, és abban ugye ez szerepelt, hogy a új polgármester megválasztásával a régének megszűnik a jogviszonyok, függetlenül attól, hogy újra választásra került-e vagy sem. Ennek következtében ugye az október 12-i dátummal el kell készíteni a megszüntető okiratot, és ugye a HVB határok alapján október 13-ától pedig az új életménnyel és minden egyébben együtt el kell készíteni, és mivel ugye van előző, vagy ez évi kéne a szabadság a polgármesterünk, ezt elszámolva fel kell rögzíteni, de ehhez a képviselőtestület határozata szükséges, jelzem lesz rögzítmény kötelezettség. Köszönöm szépen! Lejszedem erőt, csak szabadni kell. Jó, akkor a leírtakkal, aki egyetért, ezt kérem készülésre jelezni. Köszönöm! A következő napirendi pontunk Tiszavasvári város polgármesterének áró pályázati csatlakozáshoz való felkérésének értelmezése. Az írásos anyagot mindenki megkapta, ilyen szóban nem kell kiegészíteni, viszont Kutusz József járási hivatalvezető úr jelezte, hogy ezzel kapcsolatban szeretne bennünket tájékoztatni. Átadom a szót. Köszönöm szépen, polgármester úr! Köszönöm szépen a meghívást, hogy itt lehetek a Tiszaluki Önkormányzat alapgyűlésén. Szeretnék ezután is gratulálni a polgármesterünknek és a megválasztott képviselőknek a sikerükhöz. Én ezzel a napjai ponttal kapcsolatosan annyit szeretnék mondani és felajánlani, hogy a Tiszavasvári járási hivatal továbbra is szeretné azt a jó kapcsolatot fenntartani a járás önkormányzataival, amelyet eddig is megvalósítottunk. Úgy gondolom, hogy Tiszalukkal is példás együttműködésben voltunk akár az elhelyezéssel, akár rendezvényekkel kapcsolatosan, hisz a két gasztrotechnikus úgy gondolom, hogy minden település életében egy olyan emlék, amelyre szívesen emlékezünk vissza. Tiszalökön valósult meg a megyében először kormányoknak, amely azóta is nagy sikerrel működik. Én úgy gondolom, hogy csak pozitív visszajelzést kapott akár polgármester, akár a képviselőtestület, akár én. A működéssel kapcsolatosan, hisz olyan körülmények között tudják fogadni az ügyfeleket a kollégáink, amely tényleg 21. századhoz méltó. Ez a napjánkhez kapcsolódóan én úgy gondolom, hogy ennek a témának, ennek a pályázatnak a benyújtási határidejét ugye elég szerencsétlenül lett meghatározva, hisz pont a választási időszakban történt ez a megkeresés Tiszavasvári részéről. Nem tudom, hogy korábban volt-e bármilyen megkeresés Tiszalök önkormányzat irányába Tiszavasvári önkormányzat részéről, hogy együttműködési dolgokat csináljanak. Én úgy gondolom, hogy a járási hivatal minden nemű együttműködési programban segítőkészséget fog tanúsítani.
fejlődését, a járásivatal nem fogja beleállítani, sőt, én úgy gondolom, hogy Tiszalök megérdemli azt, hogy egy épülő, szépülő, fejlődő város legyen. Az a folyamat, ami megkezdődött 4 évvel ezelőtt, ez folytatódjon, ebben a járásivatal minden segítséget meg fog nyújtani. Ha együtt tudunk dolgozni, úgy gondolom, hogy már pedig együtt fogunk tudni dolgozni, akkor közösen tudjuk azt elősegíteni, hogy Tiszalösvári mellett Tiszalök is fejlődésnek induljon, Tiszalösvárival még ezután jönnek az egyeztetések és a tárgyalások, de Tiszalökkel úgy gondolom, hogy minden nemű segítséget meg tudunk adni. Ez a napjönt, ez pedig én azt mondom, hogy szerintem kicsit már megkésett a dolog, nem tudom, hogy más település jelezte ezt. Tiszalösvári önkormányzat részéről a járási hivatal felé nem érkezett semmi megkeresés, hogy ebben a projektben segítsenek kicsit a településekkel összehangolni a dolgot. Tiszalök város önkormányzatára bízom azt, hogy dönt ebben a kérdésben. Köszönöm. Köszönöm. Nekem az az információ van, hogy ez október 5-ig lett volna hatályos vagy aktuális. Így addig kell választani. Igen, de mi 9-én kaptuk meg, és akkor már... Az 10-ig gondol a 9, akkor érkezett, ez ahhoz képest innen 2-én volt a választás. Magyarul pénteken, vagyis csütörtökön érkezett. Igen, hivatalvezető úr kérdésére azért válaszolok. Az előző 4 év során más irányú ilyen típusú megkeresés együttműködésre, hogy bármilyen nem történt. A hivatalos dolgok, ami mondjuk a tűzoltósággal kapcsolatos, de hát azt gondolom, ez főleg közérdek, ahol a katasztrófa védelem is mindenki más is keresett. Mi kerestük Tiszavasvári önkormányzatot több javaslattal, elutasításra kerültek kéréseink vagy javaslataink. Most mi nem azért döntünk úgy, ahogy, vagy nem tudom, hogy döntünk. Én igenis indokoltnak tartom különben, hogy itt bármelyik egymás mellett élő település, vagy a térségben lévő település, az itt élő emberek érdekében, ha össze kell fogni a közös cél érdekében, akkor össze kell fogni és együtt kell működni. Nincsenek bohók, nincs semmi, itt érdek van, közérdek van. Úgyhogy a jövőben én magam, meg szerintem a képviselőtársaim is ennek egyében keresik majd a kapcsolatot a környező településekkel és azok vezetőivel. Ezzel a napirendet kapcsolatban van-e kérdése a képviselőtársaimnak? Laci. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Tisztelt testület, én áttanulmányoztam ezt az árokpályázatot, ugye szakmailag itt néhány pontot Szavasvári polgármester eljuttatott hozzánk. Ugye itt a program részletei kapcsán esélyegyenlőséget, társadalmi felzárkózást, konvergenciát megteremtendően fogalmazták meg szakértői bevonás tréningekkel ezt a programot. Én azt gondolom, hogy úgy menjünk bele ebbe a programba, ha így gondolkodik a testület, hogy ajánljuk a szakmai bázisunkat is, és kérdezzük meg a környező településekről, hogy ki kíván még ehhez csatlakozni. Ennek úgy van értelme, ennek az EU strukturális és regionális politikája révén, ismerem ezt a filozófiát, úgy tudunk valóban konvergenciát teremteni, hogyha tényleg együttműködünk. És nekünk is van tiszalöki munkaerőnk, nekünk is van tiszalöki trénerünk, szakemberbázisunk, úgy menjünk bele, és én úgy fogom támogatni ezt a javaslatot, hogyha tiszalöki szakembereket is tudunk ebbe a programba bevonni. Jó, azt kell tudnunk, hogy ez, tehát október 5-e volt a határidő, és... Akkor így ez jobb lesz. A következő a héten hívott föl a Bundániban is Ildikó Tiszalösvári Város edzője, és kérdezte, hogy mikor lesz testületülés nekünk, kérdezte, mikor lesz szolgálmatosnak, mivel, hogy ugye ez még változatlanul fennáll ez a pályázat, mert ugye azt mondja, hogy minimum 2 települést kellene még bevonni, és szerintem most nekik ezzel kapcsolatban véletlenül gondjaik vannak, hogy megszerezzék ezt a minimális támogatást ahhoz, hogy el lehessen indulni. Most én őt erről nem fogadtam, hogy az október 5-i határidő után miért hív még engem. Én annak a kérésnek tettem eleget, amit ugye ők kértek, és ez szerintem teljesen normális, hogy képviselőtestület elé hoztam, illetve 21-én szolgálatosan is ugyanezt elkövetem.
Aztán ugye a testület szíve jogájáról dolgul dönteni. Az, tehát olyan jellegű információk nincsenek, hogy, hogy ez mit fog jelenteni ránézni az ilyen kötelezettséget, mert ugye azért nekünk is van egy állapályázatunk, ahol azért szoktak bennünket nyíkuttatni, meg adatokat kérni, meg egyéb. Nem tudjuk, hogy ez milyen jellegű lesz, hogy ezt nekünk mennyi többlet ráfordítást igényel, mert én úgy gondolom, hogy az én kollégáim egész rendesen el vannak munkával látva ahhoz, úgyhogy én nem szívesen venném, hogyha bármilyen jellegű plusz feladatra kényszerítenének, hogy kérnének bennünket ezáltal a pályázat által. Köszönöm szépen, Csaba! Nyilván a dátumokat nézve mosolyogunk itt, mert október 5-i határidővel nincs miről döntenünk. Tehát most nem tudunk arról dönteni, hogy nem csatlakozunk, vagy csatlakozunk, mert nincs mihez szerintem. Lehet, hogy ezt kiírják, vagy meghosszabbítják újból. Annyit tehetünk, ha megismernénk, a levél elég szűkszavú, hogy mi az elképzelés, vagy tőlük várják az elképzelés, hogy esetleg szándéknyilatkozatot teszünk a Sárinak, hogy azért nagyon fontos benne ez a társadalmi felzárkóztatás téma. Hogyha meghosszabbítják, nem tudom, ők kezdeményezik, mi kezdeményezzük, tehát itt ez így kevés. Elzárkózni most nem tudunk, vagy illetve nem eligenne, ami lejárt. Tehát ez az a fogyottává. A következőt javaslom, hogyha megengeditek, annak egyében, hogy tényleg, ha tudunk egymásért, cselekedjünk. De most arról szavazunk, az adjuk le önket, ami már elméletileg leírni van. Kérjük a Tiszavasvári Város vezetését, jegyzőasszony, polgármester urat, hogy tájékoztasson bennünket arról, hogy továbbra is ez aktuális-e, meg hosszabbodott a beadási határidő. Kérjük nagy tisztelettel, hogy részletesen írják le a programot, részletesen írják le azt, hogy mibe akarnak bennünket Tiszaölvás önkormányzatát belevonni. Ennek vannak-e kötelezettségei, és ezek milyen típusok és milyen mértékűek. Ha ezt megkapjuk, akkor természetesen nem gond nekünk összeülni, és újra tárgyalni ezt a történetet. Én elég hiányosan kérdezem, tehát nem tudom, hogy mire adok szándéknyilatkozatot, vagy mire adok igent, vagy pont nemet. Van-e még ezzel kapcsolatban vélemény? Igen, ez a véleményem. Hát én most ezt nem tudom. Hogyha van rá lehetőség, írják le. Vagyunk alkalmasok arra, hogy semmi perc alatt összejöjjünk, és hogyha jól van a szó, akkor döntsünk. Tehát ebben a formában, mivel pertinat hivatalosan ez nem aktuális, én így gondolom. Nem tudom, meddig lehet ezt, hogy kell húzni. Szeretném, hogyha szavaznánk. Azt tegye fel a... Igen. Csaba? Tehát akkor miről tudunk most szavazni? Csatlakozni. Ehhez a megkereséshez, nem tudom, én személy szerint nem fogom adni támogatást, de írja le a polgármester úr vagy a jegyzőasszony, hogy továbbiakban lesz-e lehetőség erre, azaz meghosszabbodott-e a benyújtás határideje. Kérjük azt, hogy mire konkrétan, hogy milyen tevékenységeket fognak folytatni ebben a pályázatban, ebben bennünket Tiszaölököt. Hogyan fogják bevonni, milyen szerepet szállnak nekünk magyarul. Tehát ne csak azért keresünk, hogy kipváltjuk, hogy minimum két önkormányzat hozzácsatlakozott. Volt már ilyen, ez nem a partnerség. És hogyha mindezeket leírtál, kötelezettségi költségek, akkor majd erről veszük, hogyha megkeressük a képviselőtestületet. Én személy szerint ezt a döntést hozom. Tehát így, amit én most elmondtam, az én általam elmondottam támogatja a képviselőtestület. Aki támogatja ezzel az én szóbeli javaslatommal, kérem, hogy tegye fel a kezét. Köszönöm szépen. Ugyan nincs utolsó utáni napi rend, egyebek vagy vélemények, stb. Először is lehetősenek elfelelkezni arról, 17 órától a Műveledési Házban 1956-os szabadságharc és forradalom emlékére ünneplőműsor lesz, amire mindenkit nagy tisztelettel hívunk és várunk, és ha megengeditek, és ez nem csak a mai napra, hanem későbbi évre is szeretném, hogy napkozna, hogy kérre is szeretnék az irányítókba intézni. Városi rendezvényeken, vagy ahol közösen megjelenünk, legyünk abban egységesek, hogy együtt ülünk le egymás mellett, és képviseljük azt, hogy mi vagyunk Tiszaölök város.
Jó, ez az én kérdésem, hogy a teljesítőt, köszönöm tisztelettel. És szeretnék benneteket tájékoztatni arról, hogy ma itt volt egy nagyszerű alkalom, ami megható volt nekem. Tegnap pedig a megyei közgyűlés alakuló értekezlet alakuló ülése volt, ahol szintén megkaptam a megbízó levelemet. Tiszalököt, a térséget képviseltem a megyében, és a Terület és Vidékfejlesztési Bizottságban kértem, és kaptam a feladatot. Azt gondolom, hogy újra megtalálták a megyei közgyűléseknek a feladatát, vagy az értelmét, hiszen kiüresedett, miután az intézmények fenntartását kivették, és most mindenki tudja, hogy az uniós forrásoknak egy igen jelentős része, nem az ágazati programok, de a területi operatív programok, a TUP-oknak a megvitatása, a javaslatok begyűjtése, elosztása, jóváhagyása, hogy fog történni. Emlékeztek rá, még az előző képviselőtestület tagjait megkértem, hogy egy tervezethez adják a véleményüket, vagy javaslataikat, amiben le kellett írni, hogy a TUP-okban elérhető pénzeszközöket Tiszalökváros milyen projektekre szeretné majd felhasználni. Én nyilvánvaló, hogy olyan helyeken előfordulok, ahol városfejlesztéssel, területfejlesztéssel kapcsolatban vannak konferenciák, és Budapesten voltam egy ilyenen, és lássunk csodát, nyíregyházi szakemberek tartottak előadást az ország összes helyéről érkező városvezetőknek, és én utána meghívtam az egyik előadót, Fokka Lászlót, akivel itt elég sokat beszéltünk az én elképzeléseimről, és megtapasztaltam már, hogyha meg akarok valósítani két dolgot, akkor 22-be kell belefogni. Tehát nagyjából ez az arány. Ennek a szemléletnek megfelelően megkérdeztem a Rók urat, hogy hát nagyjából olyan 400 és 500 millió forint között jut a térség pénzeszközeiből Tiszalökre, hogy mi van, hogy én ennek a duplájára adok be tervezetet. Azt mondta, hogy jól teszem, mert hiszen nem biztos, hogy minden község, minden város, hát ketten vagyunk a Sarival, de ki tudja használni a lakosság arányos lehetőségeit. Úgyhogy helyek közel olyan 900-950 millió forint fejlesztés tervét adtuk le, fogadták be, és hát ezekről fogunk majd a későbbiekben dönteni. Ezt szerettem volna még mindenkivel megosztani, hogy feladat lesz bőven, és én ezt alázattal fogom végezni. Köszönöm szépen, és most nagy tisztelettel várok mindenkit, külső tagokat is, természetesen képviselőtársaimat is, kötelezetőleg is a kis teremben, és a majdnem ambulant egy beszélgetésre. Az ülés bezárt.